Csá-csá! Hellosztok! Most egy olyan dolgot fogunk kideríteni, hogy kell felrakni a fikát az orrodba, vissza dugni, úgyhogy most ezt fogjuk csinálni, és szerintem akkor kezdhetjük is. Igen, egyetértek. Na, először is az alapanyag az egy csipetnyi fika. Igen? Utána kiszedjük, visszarakjuk. Na, ezt most megcsináljuk. Ezt most kivágjuk, mert nem nagyon finom, jó? Na, sziasztok, srácok! Amúgy a videót szponzorálja a Chio Chips. Igazán nagy. Igen, a Chio Chips. Ez. Igen. Igazából Pringles, nagyon finom. Igen, ez a legfinomabb. Perfekt. Amúgy élelmiboltokban keresitek meg, vagy lehet megkeresni. Igaz? Igen, nem tudom, mi észrevettetek, most ebben a videóban először mutatom meg az arcomat, eddig ilyen Darth Vader-ös mozgóban voltam, de srácok, én a szexi lány vagyok. Ez teljesen hülye. Csináld meg. Csináld meg. Fuck. Amúgy nektek is újdonság lesz az, hogy leveszem a baseball sapkám, mert eddig összes videóban nem vettem le, igaz? Igen, nekem is itt van a arcom, nyilván nem vagyok csicskám, úgy az vagyok, nice. Na. Chio Chips. Add ide! Ne! Add ide, baseball sapkám, Darth Vader! Nem! Alul! Dr. Darth Vader! Na. Let's go! Mi van? Na, sziasztok!